Sziasztok! Kellemes szombat estét mindenkinek! No, mivel ugye befejeztük az Atomic Heartot, megnézzük az egyik játékot, amit ezredestől kaptam ajándékba, köszönöm szépen, itt újfent és megint. Ez pedig egy Sherlock Holmes játék. Ugye játszottunk a Devil's Daughterrel, nem olyan régen fejeztük be, igazából tavaly év végén. És ez azt hiszem, ez korábbi annál, ez elvileg 2012-es, most így hirtelen nem jut eszembe, hogy ez mikori volt, de azt hiszem, az talán későbbi. Ez a Sherlock Holmes Testamentum a címet viseli, és az az érdekes, hogy alapvetően van benne magyar felirat, szóval nem kellett hozzá munkolgatni semmit, igazából így indult el, szóval jó. Van is benne, meg így is indul el, szóval teljesen oké. Úgyhogy nem tudom, hogy ez a második Sherlock Holmes játék, amivel játszok. Ugye az előző olyan volt, hogy volt benne azt hiszem 5 ügy, és akkor azok így fejezetekre pontották a játékot, és ugye voltak áthatások, meg ilyen kis plusz infók az egyes ügyek végén, a következő ügy végéről a következő ügyek elején. Hogy ez milyen felépítés lesz, hogy egy sztori, egy ügy, vagy itt is ilyen többből áll össze, azt nem tudom, majd kiderül. Úgyhogy szerintem nézzük is. Majd a hangom még lehet, hogy kell állítanom, de nem tudom, hogy mennyire lesz hangos vagy halk. Majd kiderül. Túl sokáig nem tudok lenni sajnos. Olyan 8-ig majdnem 8-ig. De akkor kezdjük is szerintem. Ütőképernyő. Brek. Forgó padlássajtó. Felmászik a padlásra. Kislányok felmásznak a padlásra. De ez valamilyen modern kislányok. Nem? Fantasztikus az szinkron eddig. Ó, ott egy kalap. Szerintem ezek ilyen modern kislányok, nem? La. Ó, kisfiú is van. Mi lehet ez? Brrrr. Nem azt mondta, hogy miau. Úristen, milyen feje van, te jó ég. Na jó. Karakterekkel kis gond lesz, úgy látom. Az a Dr. Watson, nem? Tök úgy néz ki. Az meg ott mellett a Sherlock Holmes, nem? De. Tök úgy néz ki. Szegény Dr. Watson a földre került. Ó, találtak egy könyvet. Biztos kalózos könyv lesz. No, I don't think so. I wish that I had seen through all your lies. Oh, start from the beginning, not the middle. Na jó, mondjuk a könyveket I decided to pick up my pen to relate the most disturbing episode of my life thus far. esetét, akkor ez csak egy eset. Dr. Watson írt rá. When Sherlock Holmes invited me to accompany him on a visit to the Marquis of Conyngham. Na, elmentek a Márkihoz. Nagyon jó. Hűha, ez a Sherlock Holmes? Nagyon körbenézek. We can now go and inform the Marquis that we have found the Szamai nyakláncot. and very much faster than Inspector Baines too, which pleases me.
Have you really solved the theft, Holmes? And so quickly? I have indeed, Watson. And believe me, it was completely unnecessary to spread out all over London, as our friend Baines thought was best. He likes to boast that his methods are equal to mine, but once again the outcome has contradicted him. After all these years of accompanying you upon your investigations, I thought that by now I should be reasonably capable of following your train of thought. Nem baj, Dr. Watson, majd But in this megtanuljuk, hogy particular tudjuk, hogy mi case, történt. I must admit that I don't understand anything at all. Ah, you see, but you do not observe, Watson. There lies the difference. It is a matter of course. A matter of course, in the middle of the night, when everyone is fast asleep, the service bell within that room rings out and alerts the servants. You They suck. dress quickly and come running, but the door is locked and there is a strong smell of burning from within. Aki tüzet A few gyújtott. seconds later, the master of the house himself, the robbed Marchioness's husband, the Marquis of Conyngham, arrives and unlocks the door using the sole key. A fire has started inside the room, but they have managed to arrive in time to put it out. It is at that moment that the Marquis realizes that the famous Samoan necklace, which had been safe within its glass cabinet only a few hours earlier, has now disappeared. In order to explain, let us confirm my theory before the arrival of Itt van Inspector környezet, az Baines. jól néz ki. Automatikus mentés. Oké. Jó, az irányítás az kb. Eddig olyan, mint a másiké volt. Halacskákok? Mi ez? Halacskák. És hogy lehet megvizsgálni dolgokat? Tudunk zongorázni? De most komolyan nem reagál addig, amíg... Elmentél szabadon. Addig nem fogadta el, hogy mozgok, amíg... mindegy, mert át lett ugye állítva nyilván. Kattintson rá. This window was cut with a diamond. Gyémánttal vágták meg. Hát igen, az mondjuk egyértelmű Piece volt. of work. This is where the necklace was. See how tiny the hole is, and not one fingerprint upon the window. Interakció mindig ezzel történik. Akkor zöldre vált. 7 nyom ikont kell egy ideig látnia. Baloldali ablakhoz mi? Aha, igen. All the windows are locked. They've not been forced. A mark undoubtedly made by a diamond. Someone tried to cut the glass, but he was interrupted. Therefore, the Yes, me. thief tried to escape through the window, Ilyen but he was gagyiság. interrupted. Neked minden gagyi. Oké, tehát az ablakon nem tud bejönni, mert megzavarták. Mind a kandallóhoz? Hát mi fogják ki kandalló? Kézikon. Igen. Ugye fel úgy, hogy rákattint. Jó, hogy ne nyitó. Nagyító! Leltár.
Oké. Zongora melletti kottákon. Ja. Na nézzük meg a Let us kottákat. examine the crumpled scores that have fallen off the piano. Lesen nyomókat. Jaj, a nagyító. Ott egy kéznyom! Nem ilyen pét. Most ez miért nem látszódik itt szabad szemmel? Ha? Télapó? Milyen télapó? These sooty prints were Hát ez elég kiskezű by a a tiny hand. I don't understand why these music scores are covered with kormosak. soot. Hát igen, az így. Első nézet. Oké. Belső nézetben is. Oké. Mondjuk a futás nem sokkal gyorsabb, mint a... De most igen. Oké. Ez ott milyen föld? Télapónak a... Ja, lehet! Van valami a földön. Most ráléptél, haver. Most a rajzém a... Hogy hívják a... Nagyítom, ennyi volt? Na? Hát ilyet? Hát most megnéztem a kottát és eltűnt a nagyító, hát ez érdekes. Ja, szóval lehet belső nézetben, lehet ilyen külső nézetben, meg lehet ilyen point and click nézetben, ahogy vesszük. És akkor így rögzítve van a ja, nem elmozdul. Jó. Van valami a földön, azt szeretném megnézni. De nem hagyják. Mi az ott? Engedik megnézni. Hatodik érzés. Oké, további nyomok után kutatunk. Jó. What do you think, Holmes? Let us search the room before the police get here. We might throw some light onto all this. Olvasom ki a halakat. Tényleg a halak biztos látták, hogy mi történt. És vannak nyomok. Heading towards his chosen escape route, probably the window, the thief knocked over the stool. which Felrúgta then a caught fire. sámolyt és az gyulladt But meg. why didn't he try to put the fire out at once? Vizes falatás a halak meg, oké. Strange. There are some objects Tényleg here that have a been kandallóból knocked mászott over. ki a végén. Mondjuk tűz volt a The fire kandallóban. started here, just beneath the bell pull. Csengőhúzó Whoever alá. pulled the cord would have had his feet in the fire, unless it was pulled before the fire started. Footprints. You are not going to get on your knees to examine them. There is no need. It is soot. The servants must have trodden in it while they were putting out the fire. Jó. Hát, hogy tényleg a izék kandallón jött le, vagy be. Ha csak megmutatja, jó van, de hát azt láttam anélkül is. It Hogy must have eltja a fallen from csillárról. the chandelier. Oké. Aztán is van papír.
These documents are not very interesting, even though they're Tengerészeti addressed to the Ministry miniszternek, of ha. Maritime Affairs. The Marquis himself. Ja, hogy a Márki a tengerészeti miniszter? Lehet, Not és very well meg lehet kept, this nézni. aquarium. I can see a Ó, dead de halott a fish hal, floating várjál, on az the egyik. surface. Szegény halak. All the windows are locked. Összes It may ablak be zárva. forced. Nem az ablakon jött be szerintem akkor. Tényleg a kandalló lesz, ahol bejött valószínűleg akkor. Ezek szerint még valami nyom esetleg. Ott a kis, vagy mi ez? Valami kis szekrény, vagy mi The ez? chest wasn't opened. The Láda, necklace ja, wasn't in it. nem nyúltak hozzá. Olyan van akkor. Jaj, X-Mix, jaj, már nagyon sziporkázol, úgy látom. Jaj. Paraván mögöttnél? Oda néz. This draft screen makes an ideal hiding place. As the theft was lehet, committed hogy... at night, I conclude that the thief hid himself behind the Aha. draft screen and waited until he was alone in the room. Ez könnyen lehet. Strange, there aren't any Nincsenek nyomok. prints. Yet I'm sure that the thief hid here. Akkor nincsenek nyomok, akkor miből veszed biztosra, te? Ennyi kép van a falon, mi? When the servants arrived at the door, having been alerted Nem by látták the a tolvajt. bear, Lehet, hogy ott volt a they saw paraván evidence mögött. of the theft and the fire, but they didn't see the thief. This door is very hard to force. The Marquis is the only person to have the key. The thief could not get out through here until eventually. Bejött a kandallón, és kiment az ajtón, amikor nem figyelt senki. Elbújt a paraván mögé. Ah, Mr. Holmes. Megjött a rendőr. You're already here. Good morning, Inspector. You've arrived just in time. Scotland Yard arrives like the cavalry, always in the nick of time. Ah, but I know that satisfied expression, Mr. Holmes. Have you already solved the case? It's possible. We have retraced the thief's rather unusual footsteps. He is a true acrobat. But what I cannot understand is that when the servants entered the room, there was no one to be seen. An acrobat Elbújt perhaps, a but paraván an mögé. invisible one? I do not think so. The only explanation is that the thief escaped before the servants arrived. I don't know how, Nem but igazán. there is no other way. Half a point for the doctor, nil for the inspector. I am pleased to see that you find the situation amusing, Mr. Holmes. Very well then, explain. Jó, hát nem Dr. tudja, hogy ott Watson volt was egy correct when paravánna. he mentioned acrobatics, but he is mistaken about the nature of the acrobat. As for you, Baines, you're quite incorrect, as the thief was in the room when the servants entered. Explain, for heaven's sake, Mr. Holmes. Watson, how could a thief be missed in the middle of 8 men? I don't know. Because he is very small? Stop teasing us, Holmes. Exactly, because he is small, Egy kis and majom volt a tolvaj? remarkably agile, You're thinking of a Ugye? monkey? Ugye? and a trained monkey at that. Idomított Without a majom. doubt, a Leon Topicus Ó, még a fajtáját is from tudja, Central nagyon jó. America. Azt honnan tudja mondjuk. The animal had been hidden inside the room for several hours, calmly awaiting the signal from his master. Once night had fallen and the room was empty, a high-frequency whistle alerted the monkey. Mondjuk eléggé tényleg jól be van idomítva, hogy órákig nyugton maradt a majom egy helyben. The monkey emerged from his hiding place and used the point of a diamond to open the glass cabinet and steal the necklace. He headed across to the window by the chimney, but knocked over the stool, which in turn knocked aside the fire guard and started the fire. The frightened monkey jumped from the chimney by swinging from the bell pull, thus alerting the house Monkey. servants. He then went to the window and began to use his diamond to cut a hole, but was interrupted by the staff trying to gain entry via the door, and he panicked again. He ran across the piano, scattering the music scores onto the floor, before hiding inside the chandelier, knocking over a candle. Megoldja a játék magától az ügyet végül is. Finally, the servants and the Marquis entered the room, leaving the door open while they put out the fire. It was during the confusion that our agile little thief made his escape through the doorway. As simple as that. A brilliant explanation. Bravo, Holmes. Bravo! And the necklace? I can see Elvittem it majom. from here, my friends. Hol van? It's right in front of us.
We have searched the room from top to bottom, Holmes. How were we unable to find it? Because we paid insufficient attention to the only Legyen te a victim hal. of this affair. What victim? No one is dead. Hal meghalt. Yes, Watson. A poor goldfish whose Beledobta destiny vízbe. was to die, crushed by one of the most Szegény hal. precious necklaces in England. The aquarium is just beneath the chandelier. I understand. The little monkey had likely hung the necklace around its neck and lost it when he leapt from the chandelier. The jewels fell into the aquarium where they remain now. Ó, és hogy felbukkant a nyaklánc, eddig nem látszódott. Nem is csöpög róla a víz, víztaszító nyaklánc. Marquis, Ta-da! it is your necklace, intact, just a little wet. Mr. Holmes, this brilliant demonstration does credit to your reputation. Thank you so much, Marquis. Do you wish to verify the authenticity of your jewel? No, I recognize it. I have spent many hours admiring it, you know. Good. I will return it to Akkor its időd van, hogy box. egy nyakláncot bámulsz órákon keresztül. A bank has just been held Yeah, up. what the We must bank? follow me at once. Orders of Scotland Yard. What times? Sirs, duty calls. My regards, Marquis. And well done again, Mr. Holmes. There, the necklace is in its box. We've lost enough time here. Menjünk Let's haza. go home, Watson. Helyes, helyes. Ah, very well, as you wish. A good day to you, Marquis. With pleasure, gentlemen. And once again, thank you. Akkor most menjünk haza. Tü. Oké. Jól néznek ki a szobák. Iszik a Watson. This morning's newspaper. Az már másnap Holmes, have akkor. you read this article about you? No, Watson, not yet, and I won't have time to. Ó, nagyon Before you elfoglalt. leave. It's outrageous. If you insist. Érlázító. Húha, mi történt? Read the paper, Holmes. Hol az újság nálad van? Elingem Markine otthonában, nyomozás kudarc. Tegnap Sherlock Holmes az ünnepet detektív meghívták. Hogy aztán két detektívet, hogy mi? Van igaz, hogy az értékes ékszer úgy tűnt el, hogy az ajtó, amely a kiállítási szobában nyílt zárva volt, szolgák fújtak riadót, akiket a szoba hívó csengely riasztott fel aznap éjjel-éjszaka. Mikor a Márki az egyetlen ember, akinek volt a szobához kulcsa, kinyitotta az ajtót, mindenki rohant, hogy eloltsa a bent keletkezett tüzet, csak ezután vették észre, hogy nyaklánc titokzatos módon eltűnt. 1898 van. Tovább nem talált a tolvajt. Mr. Holmes szokás szerint egy pillanatás alatt megoldotta az ügyet és előkölt az ékszer. Nem vesztegettem az időt az eltűnést övező különféle magyarázatokra, inkább felhívnám kedves olvasóim figyelmét az ügy utolsó meglepő fejleményeire, Sherlock Holmes távozását követően, aki saját kezűleg helyezte el a nyakláncot a széfben. Márki észrevette, hogy az ékszer nem más, mint az eredeti gyenge hamisítványa, Ne feledjük, hogy a szamolyai nyaklánc noha egyszerű és dísztelen, ritka gyöngyei miatt egyedülálló. Ezek a gyöngyök csak a hasonló nevű szigetcsoport lagúnájának egy kis részén talál. Elismerte ott a Márki, azt mondta, hogy ő felismer, mert órákon át bámulta, nem? Kivételes minőségeket az őket alkotó aragonit listája nagy sűrűségének tulajdonítják. A felbecsülhetetlen értékű nyakláncot a század elején hozta Lord Fenton Alvik, a Márkinő nagyatja, és egyben kiváló felfedező, ami a Márkinő lánya hozományának részét alkotta volna a Newcastle hercegével kötendő frigyekor. Így aztán felteszem a következő egyszerű kérdést, nem kellene elfogulatlanul megkérdeznünk önmagunktól, hogy a nyakláncot egyszerűen és szándékosan nem más cseréltek ki, mint maga Mr. Holmes. Tisztában vagyok vele, kedves olvasóim, hogy a kérdés durvasága minden erőítélet nélkül bizonyosan sokkolhat önök közül egyeseket, de itt vannak a tények, nem szabad, hogy a gondolatainkat és az ítélőképességünket összezavarja az a tisztelet, amelyet mindannyian osztunk a híres detektív kapcsán. Tehát ott vette ki az óruk előtt a izéből, basszus. Nem ez az első alkalom, hogy a Globe Explorer kifejezte fenntartásait Sherlock Holmes módszerei iránt, ne felejtjük a nyomozásunkat a francia Arsène Lupin menekülése kapcsán, aki rossz indulatú örömét lelte abban, hogy bemacskolja a királyi családról alkotott képünket, és akinek szerencsés véletlen folytán sikerült meglognia. Hát ezek nem szeretik a Holmesot.
Akkor komolyan fontolóra vettünk az utóbbi részéről egyfajta hallgatólagos bűnrészességet. Azok számára, akik ismerik Mr. Holmes-t, elég nyilvánvaló, hogy jelenvonásai inkább árulkodnak egy opportunista és brilliáns törvénysértőről, mint a törvényhozatlan védelmezőjéről. Nagyon nem szeretik a Holmes-t. Elhívnám olvasóink figyelmét arra a gondolatra, hogy ennek az úriembernek a leírását barátja Dr. John Watson szolgáltatta történetei révén, ami messze van a valóságtól. Ki írta ezt a cikket? Lehet, hogy Moriarty, ha? Moriarty rendelt egy cikket, na? Valójában viselkedése gúnyos, megvető, gőgös és sértő a rendőrség iránt, és különösen Baines felügyelő iránt, aki a jelenleg lábadozó Lestrade felügyelőt helyettesíti. Áhá, akkor itt nem lesz Lestrade. És aki alkalmattán olyan kábítószereket fogyaszt, mint a heroin vagy a kokain. Ezért fontos, kedves olvasóink, hogy hagyjuk figyelmen kívül Sherlock Holmes jó hírnevét, hogy ezáltal objektív véleményt formáljunk és feltessük a helyén való kérdést, a nyaklánc, amit Holmes talált, tényleg hamisítvány volt? Ha ez volt a helyzet, miért nem említette, és miért ragaszkodott ahhoz, hogy maga teszi vissza a szévbe? Nem is ragaszkodott hozzá. Olyan detektívet fűzi-e bármilyen alantas érdeke ehhez az ügyhöz, vagy ez csak egy egyszerű csalási ügy, hogy így lopass el a különleges szamoai nyakláncot? Az baromi könnyű lenne eladni, mit nem mondják, hogyha mindenki tudja, hogy tök ritka, meg egyetlen, meg stb. Na mindegy. Önökre maradt, kedves olvasóink, saját véleményük kialakítása, viszont számíthatnak alázatos szolgájukra abban, hogy az továbbra is felfedje annak az embernek a kétes módszereit és motivációit, akit a jövőben nem fél törvényszegő Sherlock Holmesnak nevet. Folytatása következik. Farley. Na, ki ez az Farley? Woodville herceg származását elismerték. Elégészen könyvformája ez az újság. Ki az a Woodville herceg? Megerősítették a címét. Lemondott volna minden öröklési igényéről a jelenlegi királyi család felé, valamint minden politikai tevékenységéről. 28 éves, történetes jogot tanult Oxfordban, és filozófiából szerzett diplomát. Tudja, hogy lesz valami szerepe. Gyerekkora nagy részét Franciaországban töltötte, ahol jelentős tudásra szakács, oké. Kiváló lovaspóló játékos. Kivonottan szépen játszik tudán. Oké. Tegyük hozzá, hogy mostanában aktívan részt vesz jótékonykodásban és a szegények segélyezésében. Hát ez egy igazi aranyember. Ennyi az újság, ez a két cikk van benne? Jó, oké. Szóval ez a Farley nem szereti a Holmesot, viszont ez a Good nagyon szereti a... hogy hívják ott? Woodville herceget. Jó. Prince Woodville, French culinary expert and bagpipe player, might be our next king. That's not so shocking, my dear fellow. You know exactly to which article I'm referring, Holmes. How can Farley dare to tarnish your reputation like that? You know, Watson, that wherever glory walks, jealousy is bound to follow. A dicsőség és irítség kézenfogva járnak. Amikor Holmes olyan beképzelt, mint az állat, az biztos. Come in, Inspector Baines, the door's open. Megjött a felügyelő. Rendőrökkel jött. Mr. Holmes, how did you know I was here? You are one of our rare visitors who avoids the second to last step of the stairs. Nincs csörgésén. And if I add the clinking Na, of mindjárt the handcuffs tartóztatnak. at your belt, to what do we owe the pleasure of your visit, Inspector? Have you read that rag? Inspector, I assume that you have the fake necklace with you. It's why you're here. Your superiors would like me to examine it. Indeed, Nem egészen. they would like you to confirm or deny putting this fake in the box. Can't that wait? I must go to the house of Lord Peregrine Maitland, the Bishop of Knightsbridge. Oké. Inspector, can you explain this slander? Has the necklace of the Samoas really been replaced Ott by van a a táncol fake? emberkék hátul. I don't know how the reporter got hold of the information, but it's true. About the necklace, of course. I wouldn't permit myself to question the Miért integrity and rendőrökkel? honesty of Mr. Holmes. The necklace is a forgery? Impossible! I saw the Marquis Igen, a Márki mondta, hogy ez az. before Holmes Ennyi. returned to its Márkit vegyék elő. Mr. Holmes, the Marquis believes Osmond Farley's theory. I shouldn't be surprised if the reporters are behind all this slander about you. Hát ez jó. He's a Elég hülye ez a freelancer, Márki, ott volt az well óra known for előtt, his és ő mondta, hogy ez explosive and az. subjective Szóval... articles. In any case, the Marquis assures us that you were the last person to have the necklace in your hands. Let's return to the Marquis's house, Holmes. I'm sure that we'll have no trouble in taking apart this theory. It is unnecessary. Such allegations collapse on their own, like It's one of not Mrs. so Hudson's soufflé. soufflés. Let us leave the police to solve Na this szép. problem and turn our Szerintem ezt túl attention to könnyedén matters veszi a in Holmes, hand. így, most így jelenleg. Perhaps you are right, Holmes. Márkiné. And the Marchioness? She is beside herself. Magán Without kívül the van. necklace, her marriage is compromised. It
It is the principal item of the young woman's dowry. What a lovely marriage. Hát ja, mondjuk, hogy nyaklánc miatt így dobja, akkor... Holmes, forgive me for insisting, but don't you want to examine the fake jewelry? Watson, I have an appointment, and it's out of the question that I arrive late. It will only take you a couple of minutes. You really must quell the suspicions put forward in this appalling article. If you will allow me, Inspector. Be my guest. Very well. És most ráteszik a izét, a ujjanyomatát. Ha? What do you think, Holmes? Várjál, hol a nyaklánc? Az még nincs nálunk. Hol a nyaklánc? Hello. What do you think, Holmes? What should we do next, Holmes? Hol a nyaklánc? Ja, ott. What should we do next, Holmes? What do you think, Holmes? Na nézzük. Derítsük ki, hogy ott egy izé, egy This pearl is a más színű different gyöngy. color. Meg ezek is más These three színűek. pearls are of poor quality. Mással a Pearl is too mérete. small. It is not in its place here. Too many defects. ez eléggé- This necklace is a fake. Eléggé This is szarul nothing néz but ki. a vulgar copy, and at a glance it would appear that the forger has intended for it to be seen. Hát nem azért, de a Márkinak How észre can kellett we volna be vennie, fooled nem? by such a blatant imitation? I don't Ha annyit understand. bámulta. Yes, how is it possible? Holmes, do you have a theory about this? I have absolutely no idea. You insisted that I examine the necklace, and I have done so. Now it is important that I keep my appointment. I'm sure, Inspector, that you will throw some light on this affair. Holmes. You may accompany me, Watson, if you care to do so. Goodbye, gentlemen. I'll keep you informed as to my inquiries. Goodbye, Inspector. You mentioned the bishop, okay. didn't you? Are we going to his home? Yes, the Bishop of Knightsbridge. I put his address on our map of London on my desk. Would you get it for me, please? All right, Holmes. Oké, az ott mi? Baker Street, ez a nyaklánc. Ja, itt vannak a izék. Itt vannak, ahogy hívják a párbeszéd. Újság. Nem tudom mi. Nem elérhető. Ez még pufon egyszerű. Oké, egy jelvény. Így körbe lehet nézni a szobában? Upszalá is kidobta magát a játék. Jaj, de jó. Ez nagyon pincsi. Na, miért dobtad ki magad? Fogta magát és kidobta magát, most akkor izé. Akkor most újra kell? Lol. Prince Woodville, French color. You know it. You know. Oké, akkor újra. Ah, Mr. Holmes. How did you know I was here? You are one of our rare visitors who avoids the second to last step of the stairs, Érdekes. which creaks dreadfully. And if I add the clinking of the handcuffs at your belt, to what do we owe the pleasure of your visit, Inspector? Have you read that rag? Inspector, can you... I don't know. The neck... Mr. In any case, Let's... It is perhaps you are... Inspector, can't that... And the march... Gee, Holmes, What? it would be my guest. Very well. What do you think, Holmes? Nie.
akkor még egyszer nem jó. These 3 pearls. Ez se This jó. pearl is, Ez this se jó. pearl is too small. Too many defects. This is nothing but a. How could we be? Yes. I have. Oh, you may come. Goodbye. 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 You mentioned a bishop. Yes. All right, Holmes. Térkép. Hol a térkép? Ezek levelek. Hol a térkép? Mondjuk a szoba maga az hasonlít arra, ami volt az előző játékban. Have you found my map of London? Nem. Nem tudom, hol a térkép. The work table. Where Szóval Holmes az analyzes helyépítése az olyan, mint a másik játékban volt. Itt van a munkaasztal, ott van 2 szoba. Holmes's homemade analyzer. Ott az archívumok. Ez volt a Holmes szobája. Másik volt a lánya szobája, de szerintem most még nincs lány. Kép. Ezek a papírdarabok a This földön. bust was used to fool Colonel Moran during the case of the Lakatlan ház, ugye ott a hegedűje. Igerké is van, ugyanúgy. Csak ott az ajtó. És volt ilyen archívum, de nem csinált semmit. hospitals and general practice. Female and Másik szoba most mi? Okay. Biztos, hogy nem a kislány szobája, mert nincs kislány. Ott egy újság. Térkép. Írógép. Ez a Watson szobája. Most ez a Watson szobája. And I've got work to do. Jó, akkor kín lesz a térkép. Ez a falon van a térkép a másik izében, meg itt is ott van valami, de nem reagált rá. Ez lesz az. I have found your map. Nagyon jó. Kingsbridge. A Kingsbridge az a izében a katedrálisban a... Hogy hívják? Oh-oh! Hova futsz, papocska? Already? How did you know? Mi megölték a May I see püspököt? the Bishop of Knightsbridge? Yes. Yes, of course. But Vagy valami történt. Megölték a püspököt. What has happened, Reverend? Honnan vette, hogy rendőrök vagyunk? What? I don't know. It was last night, I think. I only just arrived, and I have made this macabre discovery. My God, how horrible. I haven't called anyone. How did you know that? Holmes, look. Uh-oh. Bishop. Appallingly Hát eléggé durván How megölték. dreadful. Mutilated Ah, and killed. He was such a good man. How could anyone be so brutal? eléggé Look durván. at him. He's barely recognizable now. How could any of God's children be responsible for that? They were evidently unworthy children, Hálatlan Reverend. gyermekek Now, voltak. please try to calm yourself and Mondhatni. focus, because we will need your assistance. Do you have any idea as to the motive behind this? I haven't had time Miért to do akartál an vele inventory, beszélni? but Talán nothing arra kéne appears to have been gondolni, nem? stolen. And anyway, His Excellency didn't own anything of great value. I don't know what else I can tell you. Note this down, please, Doctor. Doctor? But you aren't the police? No, Reverend. I am Sherlock Holmes, and this is Dr. Watson. We are here at the request of the Bishop. In that case, I must ask you to leave. Oh. Not to touch anything.
I must get in touch with the authorities without further delay. Reverend, when the inspectors of Scotland Yard find themselves at a dead end, Igen, which they beképzel. quite often do, I assure you, then they turn to me for help. If you will allow us to continue our investigation, then you shall have the answers to all of your questions. Out of the question. I don't even know you. I'm going to call the police, whether you like it or not. It would be better for everyone, Reverend, if you kept your temper. Watson, are you taking notes? This affair promises to be a complex one. Therefore we must De mi nem not tudjuk, miért akart vele overlook the beszélni? slightest Vagy nem mondta meg neki? Yes, Holmes. I am keeping a meticulous set of notes. I have created a very clever deduction board. Az One nagyon thing we jó. can be sure of at the moment is that this crime was not for gain. The Reverend has informed us that nothing valuable was stolen, and indeed, it would seem that the Bishop had nothing of any worth to take. Very good, Watson. Do continue. Vagyon. Sőt, nem volt semmi értéke. Ez egy kicsit olyan primitívebb változat a másik. Akkor ez korábban volt szerintem. Lehet összekötni. Ó, mennyi nyom! Akkor nézzük őket, ha valami van a földön. There is blood on this paperweight. Oh, A broken bottle of whiskey. ez viszki However, semeg. the Bishop of Knightsbridge was known for Van his kötözve, sobriety. durva. Ott a földön? Broken vial. Törött fiola. Blood near the neck. What a strange smell. Phew, chemical components, I think. Chemikális komponensek. A bottle of whiskey. I Újra can make out nyomás, fingerprints stained with blood and dirt. It would seem that the brutes who tortured the bishop to death were intoxicated with alcohol. Hogy nem hallottam meg semmi, hogy ordibál, biztos ordibál. This stove is filled to overflowing. Kivették a fogát. You can see by his expression that he suffered terribly. His mouth is covered in blood, and I can make out strips of skin between his Megharapott teeth. valakit, hogy mi. His chest has been lacerated, I would say, with a very sharp and fine blade. His chest has been lacerated. Nem lehet menni. Hatodik érzék. You can see by His mouth is The fingers have been crushed and Hát mondjuk az, violently ez elég durván. Hogy állnak az ujjai, te jó ég, The fingers have been crushed and Jaj, violently jaj, struck. jaj, ez fáj. His forearms have been ripped. Pieces of skin have been torn off. What do you think, Watson? I'd say that he was You were eaten fast like that. alive. Yet I've noticed a curious Savat degeneration of the használtak, vagy skin mi? tissue around the wounds. My dear friend, everything points Saját to this alkaját man harabdálta. having gnawed Yes, at yes. his own forearms. That's unbelievable, Holmes. His stomach is covered in scratches. Quite evidently, they weren't made recently. So, these wounds were not made by his murderers. A piece of rope that was used to tie up that poor man. Mindig meg van kötözve. Remekül These festem. burns are terrible. The Egy ujja. finger, apparently Nem a it püspök, must ki leharapta belong to the valakinek az Bishop ujját. of Knightsbridge. How dreadful. His feet have been burned. My first impression is that he wears a Kedvenc size 9 méretű shoe. cipőt volt. You! Akkor most már ezt is But what tudjuk. does it matter, Holmes?
This poor man was tied just below the knees. To stop him from walking, certainly, but mostly to free his feet. My God, Holmes, this man was horribly tortured. Elhagytuk az ujjat, mondja, hogy összehadálta magát. Mikosok védítottak a püspökkel, tölt üveggel kínozták a püspököt. Ja. Eljön nem lehet menni. Még nem. Hát, tehát majd ott tudom eldönteni, hogy mit választ. Mi extra? Something is missing here. Oh, yes? And Aj, what nem might stimmel. that be? Hát, elég His sok. shoes. Watson, his shoes are missing. Oké, nincs cipője. There is blood on this Ezt láttuk. paperweight. This paperweight was used to crush the victim's fingers. A broken bottle of whiskey. However, The picture of Peregrine Maitland, commander of the infantry brigade of Her Majesty's Guards at Waterloo. the Bishop of Knightsbridge has the same name as his ancestor, an illustrious family. Az mi? Ó, rejtvény. Visszaállít, bezár. Impossible to open it. Oké. I need something. I am missing some Jó, information. akkor zárj be. Reverend, I'm missing something, an implement with which to open this chest. Could you tell me where to find it? No, go to the devil. What are you afraid of, Reverend? What is inside the chest? I'm not afraid of anything. In fact, I do have the necessary implements, but if I have to give them to anyone, it will be to a representative of the law and no one else. Jó, Istenem. Nézd meg a többi részt is. What do you think, Holmes? Watch where you're putting your feet, Watson. Have you noticed these prints Lábnyomok. on the ground? Well, yes, those muddy marks. See here, Watson. Footprints can often provide more vital information than the very best of informants. Yes, if you know how to make them talk, that is. It's child's play, Watson. We will begin by excluding the contaminating prints, which are yours and mine from where we came in, and those of our dear Reverend who was so impatient to call the police. Hány bűnöző volt? I need something. A fragment of stone. Peculiar. This print came from an expensive pair of shoes, and it seems Nem recent. munkáscipő. It is not a laborer's shoe. Well-worn shoes with an odd pattern on the soles. Hobnail boots like those worn by laborers. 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 Well-worn shoes with an odd pattern on the soles. This print came from an expensive pair of shoes, and it seems recent. It is not a laborer's shoe. Size 9. Size 9. Size 9. Size 9.5. Size 9.5. Size 9.
Strange but true. One of the That's not right. Start again. That's not right. Start. Hát akkor 3. Perfect. We now know that Oh, there were 3 okay, Harold. crooks. Therefore, we have 3 men who came in and left again, but one of them was Nem wearing itt a a different püspök pair of ütőjét. shoes from the ones which he came in with. So, all we have to do is look for a workman who likes Italian shoes. You have no right to search here. Closed. The veranda door hasn't been forced. Strange. Nem fogja Might I odaadni. have the key? No! You have no authority here. Let me call the police. Perhaps we should listen to him, Holmes. Perhaps you should let me get on with this, Watson. Closed. Nem fogja odaadni. This door has not been forced. Where does it lead, Reverend? To His Excellency's room. There is just a mattress and a stool. The bishop's bedroom. It is very austere. Nothing in particular here. Nincs itt semmi. Hát jó. Láda, oké. Oké, ez itt. A whip? No. Oh. It is a discipline for self-flagellation. It's a cilice designed to bruise the person wearing Ezért it. voltak rajta a The bishop csíkok, wore vagyis it hát as a... repentance. This very pious man must have had the habit of mortifying szép. his flesh as a means of Ezért volt repentance. és a hasa. This metal rod is for fastening the chilice. Jaj. Még a láda van, de azt így nem tudjuk mi. I cannot leave now. What do you think? You have no right to search here. Hát nem fog adni semmit, nem fog mondani semmit. Az még mi? Kult, hogy mi az? A surgical scalpel Szike. covered in blood. There isn't any doubt the wounds on the bishop were administered with this scalpel. I am missing some information. Érdek információ. Csavarjuk kézéket. I need something. Na jó. Akkor fémpálca.
Ezzel lehet babrál. I am missing some Nem jó. Hiány. Hiányzik a cipő, püspök cipője. Cipő. Egyik gyilkos a püspök cipőjében. Igen. Gyilkosok szegények. Ja, hát ez mondjuk úgy jónak tűnik. Veranda. Verandát nem kutatták át. Kerestek valamit. Aki felbérelte? Aki felbérelte. Zöld! Akkor jó, van azt jelenti. Láda, nem tudták kinyitni a szépet. Én se. Penitenciás, nyugodta magát. Elállt a kínzásnak. Nem szerezték meg azt, amit akartak. Jó, ez is zöld. Oké, akkor a ládát kéne kinyitnunk. Reverend, I shall ask you one more time. Open the chest. The item they were Ja, hát seeking vissza fognak must jönni. still be inside. It is unlikely that they will let this matter rest. They will most certainly return to finish what they started. And I'm telling you once more, the chest is locked and shall remain so. Punktum. Very well. Hát téged is We've reached kiírnak. an impasse. You are a stubborn man, Reverend. Watson, accompany our friend to the police station and return with Inspector Baines. Baines and no one else. I shall wait for you here. Go. Alone at last. Now I can continue my investigation. Aha. Nem. Jó, Watson nem. Watson táskája. Oké, nem lehet vele. Csak az izé van a láda. I am missing some. I need some. Impossible to. Igazából nem tudom, hogy itt most mire gondol a játék, vagy mit kéne csinálnom. Alone at last. Now I can continue my investigation. Igen, nem mondod. Itt nem néztem még meg. Ládán kívül. Be az ajtót. This lock should be easy to pick. Ó, az Let's feltörik. see. Na, hogy működik a... Oké. Hogy működik a... Tudsz meg.
That's not right. Start again. Oké. That's not right. Az elejét nem lehet mozgatni. Izé. That's not right. Start again. That's not right. That's not right. That's not right. Start again. That's not right. Ez hogy működik? Kihúzni nem lehet. Nem lehet. De még nem is ugrik át ide se. That's not right. Start again. That's not right. Start again. Jaj, de szeretem az ilyeneket.
That's not right. Start again. Ajaj. Itt nincs a hatodik érzék. That's not right. Start again. Nem hiszem, hogy kell hozzá This valamilyen lock tárgy. should be easy to pick. Ez az easy. Köszi, oké. That's not right. Megy tovább. That's not right. Start again. Ezt mutatom rá, hogy mit hova kell. Nem? There we are. It is simplicity Pofon egyszerű, itself. azt mondja. De hogy azt kell leképezni, oké. There isn't anything much in this room. Jó, It akkor ezt must már be tudjuk. used as a reading or meditation room. An ink stain, quite fresh. This stain is just on the edge of the rug. Let's see. There is nothing on the floor, yet the ink must have soaked through the rug. Tintafolt van a szőnyegen. An ink stain. There is nothing on the floor, yet the ink must have soaked through the rug. This inkwell was tipped over recently. The ink stain on the floor comes from the ink on the rug. Elmozdították a But they are not szőnyeget. in the same Oké. place. Someone has moved the rug recently. Apparently, someone wanted to hide this statue. Mi ez a szobor? This horse resembles a large chess piece. Ó, bábú. Yes, yes. There is a message underneath this statue. Let's see. A szegényes képzelőerő. Használja sok irányú utolsó néztem. Ó, ez lesz a... Ez lesz a megoldása, hogy hívják hozzá. This message was written by a woman, but for whom was it intended? Interesting, this chess game. Húzzuk odébb a szőnyeget szerintem. That is curious. There is something strange on the floor. Certain stones have been marked out, just like a chessboard. That is curious. There is I need something. Na.
Nem lesz jó egyébként. That's not right. Start again. Így nem lesz jó. De kéne menni a tintafoltra. That's not right. Start again. Na várjunk csak. Az utolsó négyzet, amire a huszár ugrik, miután az összes többit végigjárta. Jó. That's not right. Start again. Oké. Jó. That's not right. Start again. Pedig már majd csak 4 hiányzik.
Szerintem az nem lesz jó. That's not right. Start again. Beragadtunk. Nyé. Szuper, az nem tudom. Amikor hatni érzik. Érzedes, hello! Izús, hogy vagy? Lazítás volt? Na, szuper. Legalább akkor valami lazítás volt. That's not right. Start Na. again. Ej. Kövessük a 6. érzékünket. Aztán Max becsap. Hát... érdekes. Rejtvények azok egész nehezek szerintem, és hát nem olyan egyszerű. Bár így nem volt sok, meg inkább... dumáltak. Megtaláltunk egy nyakláncot, aztán kiderült, hogy hamisítvány, meg megöltek egy püspököt, most éppen itt a püspöknél nyomozunk. Meg vagyok, köszi. Nem tudom, hány napja esik az eső egyfolytában. Itt van a padlón egy ilyen sakkfigura, vagy huszár sakkfigura rejtvény. Valami el van rejtve szerintem. Az utolsó panel alatt. Oké, mi lesz a vacsi? Na? Hatodik érzékem, ahol lépjünk. Eddig jó.
Ez nem lesz jó, hogy ide belép. Nem igazán. Látom, hogy ez hogy lesz jó. Ha ide belépünk, akkor innen... Ki tudunk lépni? Nem tudunk kilépni. Bevisz a susnyásba. Azért mondom. Akkor hogyan kövessük a 6. érzékünket, he? Ne püntyög. Nem lehet rá hallgatni. Ez már túl messze van. Nem tudom. Oké. Ajaj. That's not right. Start again. Hát ennek hamar vége lett. Jó étvágyat, mi a vacsi? Oda bemegyek, onnan nem tudok kijönni. Nem lesz jó. That's not Mondom én. right. Start again. Mondom én. No, hát is, hogy tényleg készült kolma. Igen. Az ott volt nálatok valahol? Ó, hát ez nagyon brutál dolog volt. Szegény malac. Jó, itt hagyott egyébként. Megint nem lesz jó. That's not right. Start again. Mondja az a...
Hát nem tudom, de mondjuk, hogyha tényleg úgy volt, akkor mint az eléggé... Tehát azt észre kellett volna venni szerintem. Szia, Csabi! Hello, hello! Mizós, hogy vagy? Ja, hát a szervező az lehet, hogy nem tudott róla, persze, nyilván az, aki csinálta, az dilettáns barom, de... Ja, ez mondjuk a tényeken nem változtat, de... Szerintem senki nem a szervezőt fújta, hanem aki csinálta azt. Jól gondolom. Nem jó. Nye. Zós Csabix. Na. Jobbulást. Aha, ajándékbat kaptam ezredestől. Meg vagyok lőve. Meg vagyok lőve itt a sakbával. Aha. Időben megyek, akkor megint nem lesz jó. Na, ugye mondtam én. Lövészet is van, mindenféle rendezvény. Ja, azért mondom, hogy... hogy aki csinált, tehát ez a meghívott, vagy résztvevő, az nem az volt idióta. Igen, csak éppen most meg vagyok lőve. Tényleg csak mi van izével Dexterrel? Tök régen nem láttam. Akinek van tippje, nyugodtan mondhatjál. Be kell zöldíteni az egész táblát, úgyhogy egy maradjon, és az utolsó alatt lesz valami elvileg. De sem tudod? Na. Érdekes. Köszi, ezt én is tudom. Gyerekkel szerinted? Na jó, de ennyit. Mármint úgy értem, hogy érted, hogy nagyon régen volt bárhol is. Aha, csak az utolsó üres kocka alatt lesz valami. Bági, nem jó? Nem lesz jó. Megint 4 maradt. Eddig jutottam, ez a legtovább, amit jutottam, hogy 4 marad. De annál kevesebb még sose volt. Annál kevesebb még sosem volt.
That's not right. Ez hamar befutcsolt. That's not right. Start again. Jó. Oké. Nem. Köszi. Igazából 8-ig tudok lenni, úgyhogy ez most itt szünetel. Szerintem. Az volt eddig, hogy ha nem voltatok itt, akkor így elmondom, hogy először úgy kezdődött a játék, hogy egy ilyen Márkinak a házában voltunk. És ott eltűnt egy ilyen híres gyöngy nyaklánc, és csak ilyen furcsa nyomok voltak, hogy felgyulladt a kandallóból a tűz, meg ilyenek, amint így kiégett a kandalló. És ott kiderítettük, hogy egy majom lopta el, aki úgy szökött meg, hogy elbújt a paraván mögött, és amikor a szolgák bejöttek, hogy eloltsák a tüzet, akkor kiszökött az ajtón. Na most megtaláltuk a nyakláncot az akváriumban, mert a majom elejtette, és odaadtuk a Márkinak, és ő azt mondta, hogy hát ez tök jó, mert hogy ő órák óta nézi. És akkor beraktuk a széfbe, és akkor reggel meg volt az újságban egy cikk, hogy hamis a nyaklánc, és biztos, hogy mi cseréltük ki, meg ilyenek. Aztán jött a rendőr megint, hogy a felügyelő jött, hogy beszéljen velünk erről, és mondtuk neki, hogy hát tényleg hamis, mert hogy ugye egyik gyöngy kisebb volt, mint a másik, meg más színe volt, meg ilyen fagyöngyszerűek voltak az egyik részén. És hogyha ez lett volna az, amit odaadtunk, amit mutattunk a Márkinak, akkor az tuti kiszúrta volna elvileg, hogyha nem ő csinálta, mert hogy mert hát feltűnően más, tehát feltűnően nem jó. Jó, és akkor mondtuk, hogy oké, de most ezzel nem tudunk tovább foglalkozni, mert hogy el kell jönnünk ide a püspökhöz, mert hogy meghívott minket, hogy beszéljünk vele. És akkor ide értünk, akkor volt itt egy pap, és hogy jaj, a püspököt megölték, méghozzá elég durván, mindjárt mutatom. Kicsavarták az ujjait, meg van vagdosva, meg van gyújtogatva, meg ilyesmi, bele van harapva. Szóval eléggé durván, igen. És a pap az nem akar, itt még van egy láda, amit ki kell majd nyitnunk, csak a pap nem akarta odaadni a kulcsát. Plusz itt a verandára ugye bementünk, amikor elment a Watsonnal a rendőrségre, hogy ide hívja a rendőröket. Ott meg van az a rejtvény ott a padlón. Az alatt elvileg megtaláltunk egy levelet, amiben ugye írják, hogy az utolsó kocka alatt lesz, a kocka az fontos. És nagyjából ennyi van eddig. Úgyhogy, ja, még azt derítettük ki, hogy valószínűleg munkások jött, ilyen szegény elkövetők voltak itt legalább 3-an, és az egyik elvitte a püspök cipőjét, abban távozott, és valószínűleg valaki felbérelte őket, és nem találták meg, amiért jöttek, mert hogy a püspök az ugye így kínozta magát közben ilyen vagy vezeklésként, és ezért jól bírta a kínzást, de nem árulta el nekik, hogy hol van az, amit keresnek, és valószínűleg a ládában volt. Ugye a ládát meg ugye mi nem tudjuk, hogy mi van benne, mert nem nyitotta ki a pap. Így most majd azt várjuk, hogy visszajön a pap, meg a rendőrség, meg a Watson, és közben majd ezt meg kell fejteni legközelebb. Illetve ugye még itt a ládát kell majd kinyitni. Nagyjából itt tartunk eddig. És holnap, ha nem lesz D&D, akkor ezt folytatjuk, ha lesz, akkor meg az lesz. Hétfőn szerintem nem leszek, mert túlóráznunk kell, meg még megbeszélés is lesz. Kedden pedig túlóra lesz szintén, de hogyha tudok, akkor jövök. Ha nem tudok, akkor szerdán folytatjuk legközelebb. Jó, mindjárt megnézem, hogy tudok-e raidelni.
Úgyis már régen rédeltünk. Hol a rédelés? Várjál. Nem. Hol a itt van. Gyűjtögetem a rétpontokat. Szóval köszönjük, hogy itt voltatok, és sziasztok! Jaj, de gyors ez most így. És ez mi volt ez a gyors? Várjatok, mert meg vagyok zavarodva, vagy valami nagyon gyorsan végigfutott. Aztán most meg lelassult. Na mindegy, nem mentünk el, ugye? Még nem, még itt vagyunk. Érdekes ez a nincs most. Jó, mindegy, szóval, na, jövök holnap, vagy igen, vagy ezzel, vagy holnap, vagy szerdán, attól függ, hogy lesz-e. Szerdán biztos, vagy kedden is, de szerintem inkább maradjunk a szerdában, aztán meglátjuk, úgyis kírom a Discordon. Jó, köszönjük, hogy itt voltatok, további jó étvágyat ezredesnek, jobbulást Csabinak, ha tudsz valamit Dexterről, akkor szóljál, aztán további kellemes estét. Sziasztok!